Királyasszony kertje, kivirult hajnalra, fehér rózsa, piros rózsa, szürke leány, barna. Királyasszony néném, az egekre kérném, azt a rózsát, piros rózsát, haj, beszeretném én. Beteg vagyok érte, szívdobogást érzek, ha meghalok, egy virágnak a halottja lészek. Jaj, öcsém Kázmér, azt nem adom 100-ért? Menj, haragszom, nem szégyelled? Félek, bizony gyászér? Sietős az utam, reggeli templomra, ha beteg vagy, hát feküdj le bársony pamlagomra. Megyen a királyné, megyen a templomba, szép virágok, deli szűzek, mind követik nyomba. Könyörögne, nem tud imádkozni, olvasóját honfeledé, ki megyen elhozni? Eredj, fiam, Klára, hamar édesjányom, megtalálod a térdeplőn, ha nem, a díványon. Keresi a Klára, mégsem akad rája, királyasszony a templomban oly nehezen várja. Keresi a Klára, teljes egy órája, királyasszony a templomban, de hiába várja. Vissza sem megy többé, deli szüzek közzé, inkább menne temetőbe, a halottak közzé. Inkább temetőbe, a fekete földbe, mint ama nagy palotába őszatja elébe. Hely, lányom, lányom, mi bajodat látom? Jössz te, borulj az ölembe, mondd meg, édesjányom. Jaj, atyám, nem, jaj, hova kell lennem? Hadd ölelem lábad porán, tapos agyon engem. Harangoznak délre, udvari ebédre, akkor mene Felicián a király elébe. A király elébe, de nem az ebédre, rettenetes bosszúálló kardja volt kezében. Életed a jányért, Erzsébet királyné! Jó szerencse, hogy megváltja gyönge 4 ujjáért. Gyermekemért gyermek! Lajos, Endre, hajj meg! Jó szerencse, hogy Gyula kirohan a fegyvernek. Hamarag az embert, fiaim, cselényi! Ott levágák Feliciánt a király cselédi. Véres az ujjad, nem vérzik hiába. Mit kívánsz most, királyi nőm, fájdalom díjába? Mutató ujjamért, szép hajadon lányát, nagy ujjamért, legény fia borzasztó halálát. A másik 2ért veje, lánya végét, piros vérem hullásaért minden nemzetségét. Rossz időket érünk, rossz csillagok járnak. Isten óvja nagy csapástól mi magyar hazánkat.